Niki és Bálint motoros túrája 4. rész. 2 év után belevágunk a 4. részbe. Mi csak most kezdtük a podcastot. Fakanállal. Mivel? Fakanállal. 2,5 év telt el a motoros túránk óta. Körülbelül 1,5 évre rá csináltuk meg az első 3 részt, amit már feltöltöttünk a YouTube-ra. Köszönöm, kisasszony. Először is be kéne köszönni, nem? Köszönj. Kezd el. Sziasztok, visszatértünk. Nagyon sok idő után, úgyhogy folytatjuk a 2 évvel kis videónkat. raktuk fel az legutolsó. Jézusom. Ez egy igazi jó YouTube csatorna. 2 évente felraknak valamit. Nagyon-nagyon sok minden történt az elmúlt 2 év alatt. Megnőtt a hajam. Tényleg? Te azóta túléltél egy műsort. Túléltél. 2 év. Hányadik lettél? Második lettél. Igen, a Next Top Model Hungary. Értél el. Gratulálok hozzá ezúton is. Köszönöm szépen. És még itt van. Még... Yes! Kapott egy gyűrűt ajándékba. Úgyhogy a 3. résznek a címe az volt, hogy vajon túléli ezt a kapcsolatunk? Túlélte. Akik feliratkoztak, nekik nagyon szépen köszönjük, hogy ilyen kis türelmesek, és hogy így kezdőként is vagy vannak. Csak elfelejtették, hogy mi mindig fel vannak iratkozva. Jó, köszönjük, hogy itt vagytok velünk. Ugye ott hagytuk abba, hogy Párkányban volt az utolsó túránk, vagy az utolsó szállásunk, és onnan indultunk tovább. Irány nyugat. Baszki. Öngyújtó. Mit keresett a... Úgy jöttem végig a bukós sakomba, benne volt egy öngyújtó. Honnan esett ki? Na, nézzük a tájat. Igen, valóban nagyon érdekes ez a panoráma távcső. Látod, milyen szép Magyarország? Igen. Nem is kell nekünk elmenni külföldre. Se nyaralni, semmi. Az egy tengerhez jó lenne. Jól vagy? Jó. És robogunk tovább. Budapestre vezetett haza, mert tartottunk egy 3 napos kitérőt. Szia Bálint! Hol vagyunk most? Faszom tudjuk. Megálltunk itt valahol. Pestem. Azért 1000 kilométer után illik kicsit újra beolvajozni a szervizponton? Igen, szervizponton vagyunk pontosan. Ismét készen állunk az útra, pihentünk 1,5 napot. Frissen üdén, igen. kisimulva. De én már alig vártam, hogy tovább induljunk egyébként. Meg se akartam állni, de hát volt egy kis dolgunk, amit el kellett intézni. Úgyhogy egy ilyen kis kényszerszünet volt. De már bepakoltunk. Irány Győr, egy régi barátomhoz megyünk, aki befogadott minket egy éjszakára. Összesen 3 dobozunk, amiben tudunk pakolni, és hát eléggé kimaxoltuk őket. Ebben vannak az éruháim, az ilyen közös. Pokrócok, neszeszerek, stb. Kis kiegészítők, most egy kis kaját is viszünk. Meg ebben meg a Niki cuccaját nyilván az a legnagyobb, ugye? Mennyire szőke volt a hajam, meg mennyire másképp néztünk ki. És az enyém? Győr fele tartunk, igen. De emlékszem, hogy sötétbe értünk oda. És az eső is esett. Hát persze, mert bőven sötét volt, és ráadásul még nem is voltak otthon az imiék, amikor odaértünk. Ott álltunk a ház előtt, motoron vártuk őket. Erre már nem emlékszem. Mert még Pesten megálltunk előtte, azért az ákékkal ittunk egy bambit. Látod, csont sötét van. Aztán lenyomtunk egy seggel, mennyi? 150-140 kilométert. Itt vagyunk. 2 és 19 percet, 2 óra. 2 és 19 perc alatt ideértünk. Ennyit még nem is mentünk szerintem, ennyit egy húzamba, nem? Nem, most megállás nélkül 2 óra 20 percet mentünk. Úgyhogy kemények vagyunk. Itt fogunk aludni, és holnap innen indulunk tovább. Laza 5 órás túra lesz. Holnap, hogy érzed magad, szívem? Készülsz már a holnapra? Fú, már azzal agyaltam, hogy ezt hogy fogjuk kibírni. De amúgy nem is fáztam, tökre így. Jól érezted magad?
Nem fáztam, maradjunk annyiba, csak az utolsó 20 percben. Ott azért már kezdett. Ja, hát a végén már kezdett hideg. Úgy csodálkoztam is, hogy nem fázom. Azért, mert melegít a szellem. Vagy a kis fröccs. Nem, amúgy nem. Szerintem az aláöltöző. Most szilvás, még kis tepertőkrémet, ezt is ők csinálják, úgyhogy fogyasztátok egészségre. Te szeretnél? Neked adom, tessék! De jó! Éjszaka még elindultunk egyet mulatni. Hát, én nem is emlékszem a végére. Az ott ki? Az ott ki a háttérbe? Én nem tudom, hogy te hogy csináltad azt végig. Mert arra, hogy te nem emlékszel a végére, én emlékszem azért, hogy Jó van. emlékszem. De nem azért csak... Maradjon meg nyugodtan a te emlékezeted. Persze, marad. Csak úgy értve, hogy azt utána lehozni le a kalappal. Szép mi? Ez is kényelmes, az is volt kényelmes. Hogy itt már eljutottunk Kőszegig, és eljutunk Kőszegről Szombathelyig is, és ez egy nagyon nagy út, de hát nem beszéltünk semmit, és nem vettünk fel videóra erről semmit. És már nem is emlékszem, mi történt. Megálltunk Kőszegen kávézni, tök szép volt, hi-ha-hú. Mentünk tovább Szombathelyre, és ott néztem, azt hiszem, Real meccset. Félúton ott voltál már nagyon fáradt. Ott panaszkodtál nagyon, hogy nem tudom, hogy ki az, aki ezt amúgy megcsinálná. Ja, tudom, oda leültünk, de aztán inkább nem. Ott már inkább felszabadult voltam, meg ilyen... Már minden mindegy volt. Így van, már minden mindegy volt, már csak kb. Röhögtem magamon, szóval az nem olyan feszkó volt, inkább csak így elengedtem. De emlékszek, de tényleg ott még... De csak így ne izélj már bele, ha beszélünk. Csak mennek. Mi van? Semmi. Csak még beszéltem volna, azt elindítottad. Mit? Ezt az egészet. Mert még akartam volna mondani. Hogy? Hát ez az, hogy belevágtál, úgyhogy nem tudom. Kicsit kezdtünk kiégni. így csak vitt a flow, így vitt minket az út, és élveztük, vagyis én próbáltam élvezni. Mindegyik tájnak megvolt a maga szépsége. De nekem ez az őrség itt, ez a nyugati part. Nyugati part. Ez tényleg gyönyörű volt. Meg lehet, hogy itt az energiák is kicsit már mások voltak, mi is mások voltunk, úgyhogy csak így andalogtunk. Igen, itt már átadtuk magunkat teljesen az útnak. Semmilyen... nem volt feszültség sem. Nem volt sem feszültség, se agyalás, semmi azon, hogy mi történhet, hogy jaj, el kell indulni, nem. Csak egyszerűen mentünk és mentünk. Mert kb. Már előtte minden megtörtént, ami megtörténhetett. Tehát már így mondom, szerintem kiégtünk. Mindig elfelejtem a nevét, várja. Szóval hány perc? 47 perc, még mindig. Lispe Szent Adorján. 47 perc. Jó. Itt vagyunk az őrségben egyébként, azt hiszem ez ahol most mennyi az vagyunk. idő? 5 óra? Itt vagyunk az őrségben, az őrség szélén. Jó, hát akkor az a 6 óra, az nem olyan gázos, hogy 6-ra odaérünk. Nem. Az nem, az pont jó. 47 perc, 6-ra ott vagyunk. Fantasztikus. Hogy érzed magad, szívem? Elmacskásodtam. Ezért... Alávom. Most mit veszel egyébként, mert se nem engem, se... Na, így. Mit problémázol? Nem tudom, de az orrom az nagyon viszket. Megállás nélkül, és így folyamatosan emelem fel a plexit, és így dörzsölöm az orromat, mert valamitől nagyon viszket, és nem tudom, hogy mi nem az. vagy hozzászokva itt a nyugati levegőhöz. A pollenekhez, hát pont ez az, hogy elszoktam már nyugati levegőtől. Hát de már rég nem vagy nyugaton, szívem. Hát akkor most hol vagyunk? Mármint úgy, hogy Pesten élsz, nem... Azért mondom, hogy elszoktam a nyugati levegőtől. Akkor most ezt nem tudom, miért mondtam. Hát ezt én sem. Szerintem kiégtünk. Semmi gond. Ja, nem csak elmacskásodva vagyok, hanem macskaja is van. Nekem mekkora orrom van? Nekem akkora... Nem, valójában nincs nagy orrod. Krugli!
Hát nézze meg az enyémet, meg a tiéd. Jó, de Nem az is enyém- látszik, a kamera föl se veszi innen Az az enyém orrom. extrán kicsi, tehát ez ne így, ne hozzám hasonlíts. Hát a tiédhez képest hatalmas. Mi aranyos, hogy mindig ide dugod az orrom alá ezt. Fakadala. Ez miért Lukas? Tudod, eddig merre jártunk? A mai napot, vagy összesen? Hát ugye itt ezt a csücsköt, ezt lecsaptuk most. És ezt a retkes körmömet veszed. Hát ilyen ez a túrázás, ezt szeretted volna. Hát Ugye? igen, de most azért nem kell mutatni, hogy retkes a körmöm. Nagyon tetszik ez a kis nyugati falu. Itt el tudnám képzelni az életünket. Te gondolom annyira nem? Hát nem. Ne kamerázd. Igen, már érződik, hogy ez a vége, már mindenki kezd egy kicsit megmakkalni. Szia, hogy vagy? Hogy érzed magad? Szeretet hiányom van. Szeretet Folyamatosan hiány. csak hátat fordítasz nekem. Folyamatosan. Nem szólunk egymásról. Egész nap. Olyan aranyosan ülsz itt a betonon. A megfáradt vésztrom. És a megfáradt cibolya. Hol laksz? Iklót bördőcén. Aki ezt kitalálta, gyerekem, ez mire gondolhatott a szerző? Nagyon kemény. Iklót bördőce. Hey! Akkor ez az? Vagy nem? És ez micsoda színű? Padlizsánkrém. Padlizsánkrém. Nagyon szeretem. Wow. A kis bogártemető. Hát gyönyörű ez a hely. Kaptuk ezt. Hidegtál. Wow! Jó, de jó. Wow! Ó, de jó. És van kenyér. Te kis éhenkórász. Nem. Ó, de jó. Maradjunk. Maradjunk egy kicsit tovább. Milyen lesz a reggeli táj? Szerinted? Azt vélem felfedezni, hogy ahogyan kezdtük, és amilyen nehéz volt, és amennyire görcsösen akartuk, és azt se tudtuk, hogy egyébként mibe vágjuk a fejszénket, így a végére olyan, mintha már így mindent megéltünk volna, és közben így kezdtük elengedni a dolgokat, és annál jobb dolgok történtek. Kis hideg tálat kaptunk, szép ágy, törölköző, minden, hogy ez így, nem? Érzed benne ezt a kis párhuzamot? Aha. Ezt mondd még egyszer, nagyon szép volt. Jó reggelt kívánok, drága szerelmem. Neked is, drága szerelmem. Milyen gyönyörű, csodálatos, napsütéses reggelre ébredtünk. Tehát megkérdeztem, hogy ki mit eszik, olyan fajta kenyeret, mint én, vagy mindenki csinál magának reggelit, Pálint csinált reggelit magának, éget kenyeret. Látod, mennyivel jobb, amikor én csinálom? Minden jobb, amit te csinálsz, hát egyértelmű. Kicsit szomorú vagyok, mert vége lassan. Olyan hamar eltelt, nem? Hát így visszatekintve igen, de voltak pillanatok, amikor nem akart telni az idő. Egy este. Igen, nehezen indult, de annál jobb lett a vége. Igen. De hát azért még van egy napunk. Hát jó, van egy napunk, de azért már nagyon érzem a végét. Viszont szerintem engem sok mindenre megtanított ez az út, úgy érzem. Azért nem kis felelősség volt a kezembe. Az biztos. Végig. Régen motoroztam, úgyhogy ott ültél mögöttem, még soha ennyi cuccal, még soha nem mentem. Úgyhogy azért oda kellett figyelni és koncentrálni kellett, és szerintem ilyen fegyelmezett, még fegyelmezettebbé tett talán engem ez a most már több mint 1500 kilométer. De megérte minden egyes percet. Meg, igen. Engem is sok türelemre tanított. Kitartásra. Ja.
És még? Hát ez nem elég? Ezek De. az elég nagy dolgok. De, meg közelebb is hozott minket egymáshoz, mint ez a hinta. Úgyhogy ma még elmegyünk Pécsre. Ott alszunk a tesómnál, és akkor holnap pedig célegyenes finish irány vissza Szeged. Belemegy a vízbe, nem hiszem el. Na, túléltük. Úristen. Most vagyunk bajba. Ezen át kéne menni? Kerülök. Jó. Hát nem tudom, hogy GPS miért erre hozott amúgy. Most ide be lehet jönni, vagy nem? Szerintem nem. Sétány, nem véletlenül hívják sétánynak, mert Rendes sétány. utat jelez. Ez hát GPS utat jelent, de sétány, tehát sétálni kell rajta. Nem motorány. Itt pont. Szerintem ez az a pillanat, amikor betelt a telefonodnak a memóriája, és innentől kezdve nem tudom, hogy vettünk-e még valamit. Mert úgy mutattam, minthogyha venni, vagy kikapcsolt, már nem tudom, és így rányomtam újra, és azt hittem, hogy elindult a felvétel, de aztán egyből leállította, és azt meg nem vettem észre, úgyhogy egy nagyon sok anyag kimaradt. Dekkoltunk egy benzinkúton, hogy ezt megoldjuk. Hé, Manu, Igen. szép vagy, jól áll a nap. Jaj, de szép. Én megzuhantam, gyerekek. Megmondom őszintén, most egy kritikus ponthoz érkeztem el. Mind mentálisan, mind fizikálisan. Nagyon megzuhantam. Fáradt vagyok. Fáj mindenem. Úgy érzem, hogy így most így első körre még a holnapi napot lenyomjuk, és így most elég. Ezt el sem hiszem, hogy ezt nem mondod. De most azért teljesítettünk rendesen. Hát elég sokat. Sokat mentünk. 2000 kilométernél vagyunk. Mindjárt 2000 kilométer. Egy hét alatt. Jó, volt egy nap pihenő, de azért... Most már nincs is kedvem itt megállni, nézegelődni, megnézni ezt, azt nem. Most így elég. Harkánynál te ott már ledobtad a láncot, ott már egy kicsit végkimerültség volt. Igen, aztán megérkeztünk a tesómékhoz, náluk töltöttük az éjszakát. Na. Szevasz testvérem! Várjál! Hali. Úgy szállok le, mint szegény mama. Hát ott még most erre mit mondjak. Azt éreztem itt a végén már, hogy most interjút adok neked. Nem, csak oda tartom, hogy biztosan hallatszódjon. Emlékszem, azt éreztem a végén, hogy vége van ennek az egésznek, hogy így már nincs cél az életemben újra. Most ezt felkészültem, ezt megcsináltam, vége van, és akkor most ilyen tök ürességet éreztem, hogy akkor most így ennyi volt. És én ebből semmit nem tudtam. Én csak annyit észleltem belőle, hogy kicsit nyögvenyelős a dolog, nem kommunikál, nyilván megint csak ugyanaz volt, mint az elején, hogy ez mint hogyha itt eltávolodtunk. Itt még volt egy kis próbatétel, hogy ezt megfejtsük egymásban, és sajnáltam én is az egészet. Viszont neked ez olyan, mint hogyha egy ilyen bakancslista, hogy beteljesült volna, és azért érezted azt, hogy akkor most hova tovább? Hogy ez is... Hát igen. Te édes. Köszönjük, hogy megnéztétek a 4. részt. De még nincs vége, ne köszönj már el! Még Bajánál is megálltunk valamilyen, nem? Majdnem ott hagytam. Hol?
Baján, majdnem ott hagytál. Árnyéka volt, amit már önmaradnak. Amíg én gyártottam a szebbnél szebb tartalmakat. Addig Bálint megfejlődte önmagát, és magába fordult. Egyszer minden véget ér. Mi jutunk is mindjárt véget ér. Itt vagyunk Mórahalom után egy bivajrezervátumnál. Elhagytuk már Pécset, ugye ott voltunk tegnap. Jövőre újra belevágunk. Mindjárt ott vagyunk, ahol minden elindult Szegeden. Jó, ez a te álmod volt, én csak részt vettem benne, és segéded voltam. Úgyhogy teljesen megértem, hogy ez egy nehéz lezárás volt. Úgyhogy ez volt a motoros szekciónak a vége. Következő rész is lesz. Mert hogy így ekkor ez lett a befejező rész, amit én sajnálok, hogy nem lesz több rész. De nem, Hát nem mentünk tovább, körbeértünk. Nem az, hogy nem mentünk tovább, nem lett több anyag, tehát hogy a végén annyira amúgy kisimultunk egymással, meg minden, hogy csak ez a kis zökkenés volt még nálad a végén, de egyébként, hogy semmi olyan nem történt már, amiből viccet lehetett volna csinálni, vagy valami hatalmas, nem tudom mi. De a kalandjaink még folytatódnak. Ugyanis ezután költöztünk Sándorfalvára. Vagy Barcelonába költöztünk ezután? Költöztünk Barcelonába. Igen. De arról van videó. Van. Időrendben a motoros túra után Barcelonába költöztünk, és utána csak a tanyára, úgyhogy van még rengeteg anyag. Folytköv. Bálint kiköszönt. Ennyi. Kicsekkolt. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk. Puszi. Minden jót, jó egészséget. Meg amikor ilyeneket szoktak így kiköszönni, elköszönni, minden ilyesmit. Puszi, sziasztok!